vagyok Vesztára felé, a Flixbuszon. Izgalmas volt, de sikerült szállni, meg elérni, meg minden. Utolsó pillanatokban, ugye? Igen, mert hogy nem innen indult, hanem máshonnan jött. És máshol állt be, mint ami ki volt írva. Szóval ezt tömeg keresztül kellett emberben egy csomó vele. Úgyhogy izgalmas volt, de végül is csak fenn vagyunk a buszon. Reméljük jó irányba. Égtáig, amit még aztán majd sikerül, Aztán majd bejelentkezni. ha megállunk, vagy valami ilyesmi. Lassan este elég, mert már elmúlt fél 8. Igen, fél 8-kor indult a busz. Majd hoztunk párnát, és majd fogunk aludni is. Próbálunk. Én nem tudok nagyon aludni a buszon, de majd Muszáj lesz. muszáj lesz. Elég lesz buszban aludni. Buszon, és szeretnék ott hideg van. Jól látom, van benne zucchini, meg pomodoro, meg valami stracciatella cream.
Úgyhogy Pescarában átcsoltunk még az állomáson. Csomó cuccal, úgyhogy de hál' Istennek lesz közvetlen buszcsatlakozásunk, úgyhogy nem kell ott másokat várakoznunk, csak meg kell keresnünk a buszunkat. Meg mi kell venni a jegyet. Meg még van a jegyetre. De azt majd útközben. Hát ugyanúgy, mint a vonatra, online tudjuk venni. Na hát akkor lassan indulni fogunk. Még van egy pár perc, de Felbőgtek a motorok. kevésbé torony ház kategória. Megjöttünk a Pescarai Kelenföldre. Hát igen, most nem sokat mentünk, de ez már is egy állomás. Igen, ez is Pescara még. Pescara Duóval. Porta Nuova. Túlkapu, nem? Szia, Hossi! Szia! Föndülünk a Scanlonba tartó buszon, és Anversban kb. Egy fél óra út innen. Most szálltunk itt a Sulmonai vasútállomáson. De... Igen. Ez lesz az. Oké. Várjál már. Nyomd be, annyi. Ez jó. Otthon, édes otthon. Na gyere beljebb. Na, hát ez itt a hálószobánk, a leendő hálószobánk. Ideiglenes hálószobánk. Igen. Mondjuk így, hát eléggé. Úgyhogy, hát nincsen áram, úgyhogy most megvilágítjuk ilyen ledes lámpákkal, meg fejlámpával, és hát itt látjátok, itt van a matrac. Azt még ugye múltkor hoztuk le. Meg az ágyács, meg van 2 kempingágy is egyébként. Ez még egy asztalnak az alkatrészei szétszedve. És hát most az első feladat az, hogy kicsit lakályosabbá tegyük az alvás szempontjából, tehát egy picit fel kell söpörni, meg rakni az ágyácsot, ezt ugye szét kell szedni majd. Na, akkor kell főhozni mindenfélét, snitzert. Snitzer azt kellene fogni. Kibontani a csomagot. Baltist már felhoztam. Nem van még 2 pokróc, az mindenképp kell majd a ágyács tetejére, hogy ne a matracot mégse rakjuk le azért a söprés ellenére. Mert itt azért van ilyen madár maradék is. Igen, hát főmosni meg most nem tudunk. Hát azt most nem vállaljuk, de majd holnap legfeljebb. holnap meglátjuk, hogy vagy hónap után hogy kiskedden. Jó, mert most már elég késő van, és fáradtak, és kicsit kialvatlanak is vagyunk. Ja. Na. És hát meg lehet próbálni, hát ha de... Minden el van vágva. Ja. Tudom, csak vicceltem. Igen, de hát ha. Én látjátok. Remény, ha meg utoljára persze. Mindenfelé lógnak már ki az ilyen előszerelt villanycsövek, meg mindenfélék. Hát, hogy mi hova megy, azt majd ki kell deríteni. Na.
kellene 2 takarom. Ezt akkor beveszem itt. És várjál, már ugye gyere le vele, mert ott van a kaja. Közben én itt már kinyitottam a ablakot. Már legalábbis csak ugye a spaletta részét. Hát kint elég sötét van. A virágok. Jaj, szegények. Hát ezek igen vándor virágok. Ez a Kleopátra tűzje. Ami hát elég satnyán néz ki szegény most, de... Igen. De ha belegondolunk, hogy ők annak idején Madeiráról utaztak Budapesten, vagy Budapesttől Anversába, akkor szerintem kevés ilyen vándornövény van a világon. Igen. De ezt majd holnap világosba ültetjük. Akkor jó étvágyat! Megjáztom azért. Már nagyon vártam, hogy lejöjjünk, úgyhogy jól. Most a körülmények azok olyanok, amilyenek, ezt már ismertük. Jól fogunk aludni szerintem. És az a csönd.
Most a víz is van, hogy így halkabban csobog kint, vagy hát most zárva van az ablak. Nem hallani be. Ha nyitnánk az ablakot, akkor kicsit hallani. Őszintén hidegebbre számítottam. Körülbelül erre. Januári tapasztalatok alapján én erre gondoltam. Mondjuk akkor sem volt nagyon hideg. A hátsó részek melegebbek. Nem véletlen. Az ikrökrém, ez nagyon jó egyébként. Ennek megörültem. Már ez tényleg jó esélye Romániából. Ez a román szerintem. Nem tudom, hogy honnan szeretik ezek az ukrán kisboltosokan árulókat. Nagy részét szerintem Ukrajnából, mert a feliratok olyanok voltak, de hogy érted, most Ukrajnából hogyan, vagy hát működik gondolom az áruszállítás valamilyen szinten. Jó, működik, de... Oké, mondjuk nem a front közeléből hozzák, hanem igen, mondjuk a nyugat-ukrajnai részről. Nem tudjuk képzelni, milyen viszonyok vannak ott, vagy nem? Nem kell. Azt láttuk, hogy a bár az még nyitva volt fönn a téren. Valószínűleg a szokásos nyitvatartással, tehát 11-ig. De már szerintem nem megyünk fel, mert fáradtak vagyunk. De voltak még, akik kint ültek a teraszon. Azt nem tudom, hogy holnap meg holnap után, hogy lesz és mi lesz. Mert elvileg semmi, de... Gyakorlatilag a bár szerintem igen. Mert mi erre készültünk, hogy nem, de meglátjuk. Abban azért reménykedtünk, hogy Peszkárában ott a vasútállomás, meg a busz pályaudvar környékén nyitva lesz egy pár dolog. És ez így is. Igen, nem volt minden nyitva, de mondjuk az állomás épületben egy kávézó nyitva volt. Ugye éppen valami heti vásár, vagy kirakodó vásár volt a téren, ott a környező éttermek, kávézók nyitva voltak. Gondolom a parton is ugyanez volt, mert ott is láttunk embereket üldögélni. De sok nyitva levő kávézó volt, vagy de hogy volt, nyitva legyen, most úgy kellett a térképen keresgélnem. És nagyon jó élményünk volt a busszal fölfele jövet. Ugye begördültem az üres busz a pályaudvar elé. Ez a végállomásra. A másik végállomás meg Szkárnó, ugye ki volt írva a buszra. És akkor így rajtunk kívül még egy anya meg a lánya szálltak fel ott a vasútállomásnál, akik valami muzulmán vallásúak lehetnek, mert ugye ebbe a csadorban voltak költözve. A bőrszínük is olyan volt, és akkor még a fiatal lány még tőlem kérdezte, hogy a szkárnói busz, nem tudom, hogy hol fog megállni. Hát mondom, mi is arra szeretnénk felszállni, de nem tudom, úgyhogy várjuk együtt. És akkor tényleg akkor gördült be szerencsére. Most megállt teljesen a túlsó végén. Igen, ezt meglátta a sofőr, hogy ott átcsorgunk, így már hármasba, az egyik virága szegélynél. És akkor odaállt mellénk, és akkor ott segített még a bőröndökkel is, hogy látta, hogy nagy bőrönd, akkor mondta, hogy a középső ajtónál szálljunk föl, mert az szélesebb. A jegyeket megmondta, hogy oké, megvan a jegy, jó van, megvan a jegy. Nagyon örült neki, hogy okosak voltunk és ügyesek. Meg hogy megvettük a applikáció segítségével. Na, úgyhogy segítettük elhelyezni a bőröngyeinket. Tényleg ilyen nagyon előzékeny volt, és nagyon jól esett most így a nap végére. Őszintén szóval, amikor már keresztül kurcoltuk a fél Európán. Jó, nem mi, hanem a busz, de
azért elég messziről hurcoltuk az utcainkat, és így tök jó volt így a végén ez, hogy nem tudom, szóval annyira személyesebb találkozások vannak itt a kis településeken. És akkor szálltak fel, ugye Szulmonában volt több megálló, több helyen, és akkor szálltak föl ilyen fiatalok, főképpen. Egy-két idős ember volt, a többi ez mind fiatal volt inkább. Zömmel, és akkor azok csak oda köszöntek a sofőrnek, hogy ciao, és akkor már úgy tudta, hogy nekik van jegyük, csak éppen, hogy felmutatták a telefonjukat. Középen szálltak föl, tehát nem is elő. És tehát így tök jó volt, hogy itt ennyire ismerősként üdvözlik egymást az emberek. Hát meg nagy katalázás nevelgélés is volt, úgyhogy valószínűleg nem szomorkodtak ki. Igen, mert volt egy idősebb hölgy, ha jól láttam, mert én nem tudtam kivenni az alakokat, mert ott inkább középtájon ültünk. De szerintem egy idősebb női hang ott tartotta szóval a sofőrt olaszul. Úgyhogy de a sofőr egy pár szót azért beszélt angolul is, tehát hogy látta, hogy mi külföldiek vagyunk, és rögtön angolra váltott. Félig meddig, hát amennyire ugye tudod. De azt tud tiszta, úgyhogy... Igen. Tehát, hogy abszolút igyekezett mindenben segítségünkre lenni. És ez tök jó volt, mert hogy biztosan ő is fáradt lehetett már, hiszen ez az utolsó előtti busz volt. Jó éjszakát! Jó éjszakát!